ez a nemzeti együttműködés rendszere. Ha ők vállalják az új munkahelyek létrehozatalát, akkor mi vállaljuk, hogy a vállukról ezt az adminisztratív terhet levesszük, vagy legalábbis évről évre érzékelhetően csökkentjük. Ugyanígy a minőségi javulást igyekszik szolgálni az úgynevezett kormánytisztviselői törvény, önök is bizonyára hallottak róla, egyes szakszervezetek hangosan tiltakoztak ellene. Egyrészt azért tiltakoztak, mert itt ugye 2 hónapos elmondási idővel lehet indokolás nélkül köztisztviselőket, vagy most már kormánytisztviselőket felmenteni. Nekem meglepetés volt az első egyeztetésen, amit tartottunk, azért nem emeltek kifogást, hogy a törvény preambulumában mit keres az, hogy egy kormánytisztviselő hazaszerető. A szakmaiság az lehet elvárás, meg lehet a gyors procedúra lefolytatás, meg az esélyegyenlőség, meg a pártsemlegesség, na de hogy hazaszeretet, hát mit kell ilyen dolgokat beletenni egy kormánytisztviselői törvénybe? De mi azt mondjuk, hogy nem szereti a hazáját, aki ezt csak egy munkának tartja, mintha a csokit árulna a sarkon, és nem látja a különbséget. De aközött, ha lemegyek füvet nyírni a szomszédba, illetve hogyha mégiscsak a hazát szolgálva, amely közintézménynek a részese vagyok, akkor az inkább menjen füvet nyírni a szomszédba, meg csokit árulni, mert igenis hazaszeretet nélkül, a haza közügyének a felismerése nélkül, aki végzi a közhivatalát, az nem alkalmas erre. Fontos, hogy ezt felismerni, hogy van különbség munka és munka között. Ezért nagyon fontos, hogy olyan emberek, akik évek, évtizedek óta beragadtak a közigazgatásban, de igazából vagy megfáradtak, vagy nem is voltak alkalmasak erre, és valahogy bekerültek, és úgy ott ragadtak. Lehet, hogy egy politikai hullám behozta őket, vagy csak egy rokonuk, ismerősük, vagy a szükség úgy hozta, hogy oda kerültek, és ha nem lehetett őket felmenteni, és folyamatosan az állam pénzét olyan emberekre költöttük és fizettük ki munkabérként, akik valaki másnak foglalták helyét, aki elvégezhette volna minőségileg azt a munkát, hát erre most lehetőség nyílt, hogy cserélni tudjuk ezekben a helyzetekben. 1992-es, tehát 18 éves a köztisztviselői törvény, azóta elég masszív bírói gyakorlat alakult ki. Az ügyvédi körökben mi úgy mondtuk, hogy ilyen esetekben egy biztos pernyertességi feltételt kell teljesíteni, a munkavállaló oldalán kell állni, ott kell jogi képviselőnek lenni, mert akkor biztosan nyert az ember. Valóban nem nagyon volt példa arra, hogy ilyenkor munkavállalót, vagy pontosan köztisztviselőt ne helyezett volna vissza a bíróság akkor, hogyha megpróbáltak elbocsátani. De a legfontosabb és legfrissebb fejlemények egyik, amit önök is láthattak egy-két héttel ezelőtt, az úgynevezett regeneráció kormányzati karrier expót, ami ennek az egyik első jele, ahol mi azt próbáltuk bebizonyítani egy fiatalnak, hogy amikor pályát választ, akkor nem csak az lehet karrier, hogyha elmegy egy multicéghez dolgozni és megpróbál külföldre menni. Nem csak az lehet karrier, hogyha egy nagy vállalathoz elmegy, vagy egy saját vállalkozást indít, és mindegyiknél arra kapcsingat, hogy talán külföldre is kijuthat ezzel, vagy felfigyelnek rá, hanem a jó eredménnyel végzett, minőségi, nyelveket beszélő diplomás fiataloknak a közigazgatás is lehet karrier. Nem úgy kell pályát választani, mi sokszor előfordul, hogy hát ha engem nem vesznek föl ehhez a céghez, na jó, akkor megpróbálkozom a közigazgatástól, mert ezért mégsem maradhatok éhen. Ezért fontos, hogy minél több fiatalnak mutathassuk ezt be. Mi 2000 fiatalra számítottuk, és több mint 8000-en jöttek el végül erre a Karrier Expóra. Nem igazán volt olyan közigazgatással kapcsolatos rendezvény az elmúlt években, amikor mindig fiatalok voltak ott döntő többségében, hát itt szerencsére igen. Ez nyilvánvalóan nem azt szolgálja, bár Iván László már elment, hogy az idősebbek tapasztalata ne jelenjen meg a közigazgatásban, de azért nagyon jó lenne itt egy kis átszerveztetés, hiszen ahogy még annak idején a jogi egyetemen a tanárai mondták, egy jogrendszert kétféleképpen lehet megváltoztatni, vagy a jogszabályokat cserélünk ki egy egyben, vagy a jogszabályok végrehajtót cserélünk ki. Ugye 100%-osan sose lehet megcsinálni egyiket sem, de hát mi egyikbe is és másikba is igyekeztünk elég nagy erőkkel belekapni. Pontosan azért, mivel kezdtem is, hogy Magyarországon egy minőségi jogalkotás lehessen, minőségi törvények szülessenek, a közigazgatásban minőségi szolgáltatást nyújtsuk az emberek adóforintjaiban, hiszen nem a saját pénzünket költjük, hanem az emberek pénzét, ezért nem szúrhatjuk azt két kézzel. Éppen ezért én úgy gondolom, hogy csak és kizárólag ez az út szolgálhatja a közjót, és így építünk Magyarországon egy jó államot. Köszönöm szépen!